A férfi, aki Adolf Hitler mellett kezdte igazán politikai pályafutását, ám végül a Führer ellenségeként végezte. Hogy Ernst Röhm mégis hogyan került abba a helyzetbe, hogy az általa hülyen támogatott nemzeti szocialista német munkáspárt kiiktatandó célszemélye legyen, ahhoz ismernünk kell az ő életútját. Ne menjetek messzire! Ebben a videóban megismerhetitek Ernst Röhm, a nácik félkatonai szervezetének, a Sturmabteilung, vagyis az SA vezetőjének történetét. Ernst Röhm 1887. november 28-án született Münchenben. Egy bajor kispolgári családból származott. A família harmadik gyermekeként 1906-ban tette le az érettségit és belépett a német császári hadseregbe, és a 10. bajor gyalogos ezrednél szolgált, 1908-ban pedig hadnagyi rendfokozatot szerzett. Részt vett az első világháborúban, harcolt Flandriában, valamint Franciaországban, viszont még 1914. szeptemberében egy repeszgránát súlyosan megsebesítette. Az arca a robbanás következtében némiképp eltorzult, a műtéti beavatkozás sem tudta maradéktalanul visszaadni eredeti vonásait. Felépülését követően visszatért harcolni és személyesen is részt vett a verduni csatában, ahol a visszatérése óta már második alkalommal sebesült meg. A harmadik harci sérülést követően a bajor hadügyminisztériumba került, majd vezérkari tisztként teljesített szolgálatot Romániában. 1916-ban kapta meg első osztályú vaskereszt kitüntetését, 1917-ben már századosként látta el feladatát. 1918. októberében, nem sokkal azután, hogy a németek részéről a harcok már részben alábbhagytak, Röhm elkapta a spanyol náthát, amiből nagy küzdelmek árán épült fel. Az első világháború után a szélső jobboldali paramilitáris szervezet, a Freikorps tagja lett, és részt vett a kommunisták elleni véres küzdelemben, jelen volt a Bajor Tanács Köztársaság megbuktatásánál. A szervezeten belül hamar kitűnt a képességeivel és a rátermettségével, a München Hazafias Szövetségei nevű szervezet vezetője lett 1920-tól. Adolf Hitlerrel a források szerint már 1919-ben megismerkedett. Mindketten beléptek a német munkáspártba, és közösen részt vettek annak átszervezésében, hogy megalakulhasson belőle a Nemzeti Szocialista Német Munkáspárt. Röhm politikusként és katonaként komoly pénzekhez fért hozzá, amit eredetileg a német hadseregnek különítettek el. Ezt viszont arra használta fel, hogy a nácik mozgalmi tevékenységét támogassa. Ernst Röhm mellette nagyon jó kapcsolatokat ápolt katonai, félkatonai szervezetekkel, ha éppen fegyverre volt szükség, akkor ő volt az, aki bármikor tudott szerezni, szinte bármekkora mennyiségben. A párttársai úgy emlegették őt, mint a géppuska királyt. 1921-ben megalapította a Sturmabteilungot, a Nemzeti Szocialista Német Munkáspárt félkatonai szervezetét, amit rendszeresen ellátott lőfegyverekkel. Elsősorban a párt teremvédő egységeként mutatkozott a szervezet, azonban sokkal gyakoribb esetté vált, hogy az SA emberei összecsaptak a német kommunisták verőembereivel egy-egy pártrendezvény során. 1923-ban nem csak beszállt a nácik újságjának, a Völkischer Beobachter felvásárlásába, de megalapított egy paramilitáris szövetséget, amit Arbeitsgemeinschaftnak nevezett el. Ebben a szervezetben viszont erősen keveredtek a katonai szokások és a marxista munkásmozgalmi elemek. 1923. szeptemberében a legtöbb szélső jobboldali militáris csoportnak, veterán klubnak a meghatározó alakjaként ezeket a szervezeteket egybevonva az SA-val együtt, elérte, hogy mindannyian megkérdőjelezés nélkül kövessék Adolf Hitler politikai útmutatásait. Még ebben az évben nyugállományba vonult a német hadseregből, a Reichswehrből. Röhm 1923. november 8-án részt vett a müncheni sörpuccsban, egy külön félkatonai szervezetet vezetve, amit Reichskriegflaggénak hívtak. Röhm az embereivel megszállta a hadügyminisztérium épületét, viszont a rendőrség hamar kitakarította őket. 1924. februárjában Hitlerrel és Ludendorffal együtt Ernst Röhmöt párba fogták, majd 1 év 3 hónap felfüggesztett szabadságvesztésre ítélték, ami nagy előrelépést jelentett neki a párton belül. Mivel a vezetők szinte mind börtönbüntetést kaptak, így Röhm lett megbízva azzal, hogy a nem letöltendő börtönbüntetése alatt vezesse a nácikat. A kiszabott ítélet ellenére ráadásul a Reichstag képviselője lett az 1924-es parlamenti választásokon, ott azonban még nem a nemzeti szocialisták színében,
hanem a Német Népi Szabadságpárt politikusaként mutatkozott a nyilvánosság előtt, mivel a Nemzeti Szocialista Német Munkáspártot és az SA-t betiltották. Decemberre azonban már nem ülhetett a parlamentben, mert csökkentették a képviselői létszámot, és neve a párt listájának legalján szerepelt. Röhm ezért megalakította az SA fedőszervezetét, a Frontbund, amit viszont Hitler nem támogatott, mivel szerinte ezzel az SA visszatér a korábbi gyökerekhez, ami miatt korábban betiltották. Ezért az SA elszakadt a Frontbundtól. Adolf Hitler az SA-t egy propagandaszervezetté akarta átalakítani, Ernst Röhm pedig ezt az ő személye elleni támadásként élte meg. A párttársak között csak törvényes Adolfnak gúnyolta őt, majd 1925-ben minden pozíciójáról lemondott, és a pártból is azonnal kilépett. Ebben az évben vált nyilvánvalóvá, hogy Ernst Röhm homoszexuális. Egy 17 éves meleg fiút ugyanis feljelentett, hogy ellopta a bőröngyét. A fiatalember viszont a rendőrségnek elárulta, hogy Röhm szexuális kapcsolatot akart vele kezdeményezni, amit ő elutasított. Hitler tudott párttársa szexuális beállítottságáról, de különösebben nem foglalkozott vele, mivel Röhm teljesen kiszolgálta a politikai céljait. Kiváló szervező volt és értett az emberek nyelvén, így a nácik azonos neműek viszonyát elítélő gondolatai felett Röhm esetében szemet hunyt. 1928-ban felkérést kapott a bolíviai hadseregtől, hogy vállaljon náluk katonai tanácsadói feladatokat. Röhm odaköltözött, majd 1929-ben ott jelentette meg önéletrajzát. Bolíviában írt magánlevelezéseiben többször is kihangsúlyozta, hogy hiányzik neki a férfiak társasága. Az 1930-as bolíviai forradalom hatására a német követségre menekült, és 1931-ben itt kapta meg a hivatalos felkérést Adolf Hitlertől, hogy térjen vissza Németországba és legyen újra az SA vezetője, mivel a távozása óta nem igazán tudták megszilárdítani a félkatonai szervezetben a rendet, amire szükség volt. Röhm visszahívásával Hitler új tagok toborzását remélte, és a régi rossz hírének eloszlatása mellett egy politikai ellenfeleket megfélemlítő csoporttá fog átalakulni. A bizakodó számításai beváltak Hitlernek. Röhm alig egy éven belül az SA létszámát 80 000 főről 260 000-re duzzasztotta, 1933-ra pedig már 2 millióan tevékenykedtek a szervezeten belül, 1934-ben pedig már 4,6 millióan tartoztak a kötelékbe. Az átütő toborzó siker hatására Hitler és Röhm közeli baráti viszonyba kerültek, és tegeződtek egymással. Ez egy nagyon ritka gesztus volt Adolf Hitlertől, csak a legbizalmasabb ismerőseivel társalgott így. Emiatt felmerült a rossz nyelvek szerint a gyanú, hogy Hitler és Röhm homoszexuális viszonyt is folytattak. Sőt, a bolíviai leveleinek kiszivárgásával a német baloldali újság Röhmöt hipokritának, álszent, szavahihetetlen embernek bélyegezte. Amikor Adolf Hitler kormányfőként 1933. január 20-án átvette a hatalmat Németország felett, Röhm tárca nélküli miniszter és bajor államminiszter lett, ami élete során a legrangosabb elismerés és tisztség volt, amit betölthetett. Az SA innentől korlátozás nélkül hozhatott létre rögtönzött táborokat, börtönöket, ahol közel 100 000 foglyot tartottak fogva politikai okokra hivatkozva. Közülük 500 főről tudunk, akiket meggyilkoltak. Ez a magatartás a nácik körében viszont óriási felháborodást váltott ki 1933 nyarára. Röhm nem titkolt szándéka volt, hogy a 100 000 fős német hadsereget bekebelezze az SA-ba, és a félkatonai politikai szervezet vegye át rohamosztagos alakulatként a katonai és honvédő feladatokat. Hitler 1934. februárjában ezért arra akarta rákényszeríteni Röhmöt, hogy írjon alá egy szerződést Werner von Blumberg védelmi miniszterrel karöltve, amiben kijelenti, hogy az SA nem lesz katonai erő. Ezzel szemben Röhm áprilisban egy kijelentésével felrúgta az egyezséget, amikor kijelentette, hogy maga az SA a nemzeti szocialista forradalom. Egyre több vád érte az SA vezetőjét, hogy olyan embereknek ad magasabb tisztséget, akik homoszexuálisak, ráadásul viszonyt folytatnak Röhmmel. Eleinte Hitler kiállt mellette, azonban ahogy Röhm felrúgta az SA-val kapcsolatos megállapodást, nyilvánvaló volt, hogy Hitler és Röhm viszonya újra megromlott. A Führer a vagyonos németeket akarta megnyerni maga mellé, hogy a segítségükkel Németország újra fegyverkezni tudjon, Röhm azonban a kapitalista rendszer elutasítása mellett a gyárak államosítását szorgalmazta. Röhm ráadásul egy második forradalomról vizionált, aminek a célja lett volna az államosítás lebonyolítása. Hitler félelme valósággá vált. Röhm sokkal nagyobb embertömeget tudott egy utasítással megmozdítani, mint ő maga. Az SA tagjai, de még a náci politikusok jó része is inkább volt Röhmhöz hűséges, mint Hitlerhez. A viszonyuk megromlásához az is hozzájárult, hogy Heinrich Himmler
Joseph Goebbels és Hermann Göring egy összeesküvést szerveztek Röhm ellen. Így Hitlert tudatosan hangolták az SA vezér ellen, mégpedig olyan nem létező ajánlattal például, hogy a franciák még hajlandóak is lennének fizetni azért 12 millió frankot Röhmnek, ha Hitlert kivonja a forgalomból. Az SS és a Gestapo hamisított jelentéseket állított össze arra vonatkozóan, hogy Röhm el akarja távolítani Hitlert a hatalomból. A jelentésekből természetesen egy szó sem volt igaz. Hitler 1934. június elején találkozott személyesen Röhmmel, hogy közölje, megtudta, hogy nacionál-bolsevista összeesküvés készül az SA berkein belül. Röhm ezt a kijelentést visszautasította, habár kijelentése Hitler számára sokkal inkább az összeesküvés megerősítésére szolgált. Június 17-én ráadásul Franz von Papen kancellárhelyettes nyíltan is bírálta az SA viselkedését, a cenzúra szigorát. Szóban pedig bírálta Röhm kijelentését a második forradalomról. Június 21-én Hitler meglátogatta Paul von Hindenburgot, a betegeskedő német államfőt, aki közölte Hitlerrel, hogy ha nem állítja meg az SA-t, akkor szükségállapotot hirdet, és a német hadsereg veszi át a hatalmat. Hindenburg tudta jól, hogy Hitler nem csak kancellár, hanem államfő, elnök is akar lenni egy személyben, ehhez viszont Hindenburg áldása is kellett, hogy kijelölje őt utódául. Hindenburg közölte, hogy csak akkor adja meg ezt Hitlernek, ha a Németországnak megmarad a hadserege, a Reichswehr, és nem lesz más katonai szervezet az országban. Hitler ebbe belement, és ezen felül ígéretet tett a hadsereg létszámának növelésére és a haditengerészet bővítésére. Adolf Hitler 1934. június 30-án döntötte el, hogy Röhmöt őrizetbe veszi a vezérkarával együtt Bad Wiese üdülővárosában. Himmler hamis információja is szerepet játszott ebben, miszerint az SS Berlinben előző este megállított egy SA hatalomátvételi kísérletet. Ezzel kezdetét vette a hosszú kések éjszakája. Hitler június 30-án reggel 6 és 7 óra között pisztollyal a kezében SS katonákkal ment be Ernst Röhm és az SA vezérkarának szállására, a Hanselbauer Hotelbe. Egyes források szerint Hitler személyesen tartóztatta le egykori harcostársát, más feljegyzések szerint megvárta az SS katonák intézkedését, és csak utána lépett be az épületbe. Az SA helyettest, Edmund Heinest egy 18 éves fiúval találták egy ágyban a szobájában, Röhm a saját ágyában ébredt, teljesen meglepődve. Hitler miután megtapasztalta a saját személyével is, hogy egyes SA tagok homoszexuális viszonyt folytattak egymással a hotelben, kijelentette, hogy ez a világtörténelem legnagyobb árulása, amit elkövettek. Heinest és az SA tag szeretőjét a helyszínen kivégezték. Hitler a Stadelheim börtönbe záratta Röhmöt, akit élete végéig ott tartottak fogva. Eleinte meg akarta kímélni az életét, de Himmler unszolására végül belement abba, hogy Röhmnek mégis meg kell halnia. Ernst Röhm a fogvatartottak közül egyedül kapott lehetőséget arra, hogy önkezüleg vessen véget a saját életének, míg a többieket egy perces rögtönítélő bíróság keretében halálra ítélték és kivégezték. 1934. július 1-én Theodor Eicke és Michael Lippert SS tisztek a cellájába tettek egy pisztolyt, egy tölténnyel. Miután Röhm nem volt hajlandó öngyilkosságot elkövetni, körülbelül negyed óra múlva a két tiszt visszatért hozzá, és megölték őt. Egyes anekdoták szerint Röhm utoljára annyit mondott, hogy ha meg kell halnia, akkor Adolf tegye meg azt személyesen. Halálát követően 1934. július 13-án Hitler kijelentette beszédében, hogy Röhm és társai nem csupán eltávolodtak a párttól, de az erkölcs valamennyi szabályát lábbal taposták. Vagyis a kivégzésének okai közé sorolta a homoszexualitását is. A náci közösségen belül Röhmöt egy patás ördöggé változtatva sikerült a párttagok közti ellentéteket elsimítani, és Hitler be tudta biztosítani hatalmát egészen a II. Világháború végéig. Röhm és társainak megölését, a hosszú kések éjszakáját a német állam önvédelmi tevékenységeként definiálták. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, és jelezd hozzászólásban, hogy még milyen tartalmak érdekelnek még. Ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági felületein keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!